Sziasztok, Nagy Bence vagyok, és ez itt a Jackass. Nem merek leugrani. Ne! Nagy csöndet! Szerintem mit ittegetek itt nektek? Közel vagy. Komolyan. Ez jó, ez jó, ez jó. Ezt csináld meg, légy szíves. Sajnos van egy jó és egy rossz hírem. Csak akkor Azok közöttetek, de rossz hír. csönd! Kamera indul már! Percekre üzültem. Ez nem jó így. Akkor mondjatok valamit még. Ne, én szeretném azt mondani, hogy szeretem Tóta. Mondd még egyszer, most rátzoomoltam. Bizony nekünk egy körcegedet. Szeretem a magyar. Light colából. Tek. Most így... Menjél még, Zsombor drága. Jó. Csonkorom Marika néni. Nem tetszett ezt látni? Nagy Bencét keresünk. Nagy Bence, azt hiszem az L2-ben ment. Keressétek. Köszönjük. Még egyszer, mert maradjunk valami. Mit csináltuk? Hol a Bence? És ott pompog mögöttem. Az is fönt van a Bence, és na megyek haza. Megyek haza. Utoljára. Utolsó. Mehet. Bence, ne ugrálj itt, mert elkések. Minden felső. Igen. Rendben, jön a 2-es felvétel. És vigyorogj így. Onnan futsz. Futhatsz. Nem lesz órám! Köszönöm, Tiszi. Te. Ez már most szar, menjél vissza! De azt is mondta, hogy Ákor, hogy nagyon elfáradtam, nem ülök, jó? Nagyon elfáradtam. Tanárny lett. Bence, ez lejt. Majdnem rádültem. Segít. Hajrá, tanárny. Sem fog felállni. Valaki segítsen a tanárnak felállni. Nem fel tudok állni. De most akkor mit csinálunk? Most az, hogy nagyon elfáradtak elő. Akción! Akción! Oké, mehet. Csak mondjatok csöndbe. Két hete, mikor innen jöttem, még bármit megadtam volna, hogy újra láthassalak benneteket. De tudom, hogy többet. Köszi! Sziasztok! Újra. Jó, most mehet. Én csak szalszagot érzem. Köcsögök. Mehet úgy. Csak a test. Amikor meg kezd varázsolni, told föl monstra. Hát, ha látszik valami. Jó, helyen. Ez jó forró! Ne gyertek! Ki lesz? Rottyosol. Lóritóka mehet. Ilyet nem veszi. Fia Bence! Tudtam, hogy
Ez nagyon jó volt. Igen, szerintem. A legjobb az, hogy jön. Jó, akkor megy! Lábakról játszod? Megint előtte magyarázni kell? Vagy most majd én mondom, hogy ide. De mi osztálypénzünkből van? Nem tudom, ez a többi.